Bocs, felvel indul. Mivel hogy ez technikai sport, várjál, mivel hogy technikai sport, ilyeneket is meg kell csinálni, megmutatom. Látod? Így van a telefon. Dicsére. Szavaztok csapat! Szevasztok nyalakot. Szemereg az eső, mit szóltok hozzá? Király, legalább nem porzik. De ablaktörlő mondom. Vissza lesz rakva legfeljebb aztán. Kameramen. Norbert a főszerelő. Zoltán a főnavigátor. Kicsit túlsúlyos, de jó. Nem túlsúlyos, telt kartú. Nekiállok túlrosszítát tenni. Az durva. Az még nekem is durva, de nincs kedvem kezet mosni. Nem mondják, nem nagyon hülye vagy neki pont ilyen emberket, aki nagyon hülye. Mondom reggel a csirkét, komplet így pakolta a izé. Ez a pro. Kicsit szexuálisan eszel. Mondjál valamit. Technika ördöge. Egy csavar, 50 fontos csavar. Pedig érezze magát megdicsérve, mert nagyon jó volt. Na gyertek el, Józsi, vagy hova? Megy. Mentősök el.